szépít, írta a 6. osztály. 2036-ot írunk, amikor a Bagbattyán János általános iskola egyik leghíresebb osztályának találkozóján veszünk részt. Marsó Dávid és Szalai Péter. Már az általános iskola után is csak a focinak éltek, menőségük és foci tudásuk csak a csajokat vonzotta. Cseresznyés Máté, már kiskorában jeleskedett a teniszezésben, bár sérülésre volt, de edzősködésre adta a fejét. Barta Botond. Az iskola elvégzése után a Magyar Katonai Akadémiára ment. Az akadémián hamar felfigyeltek tehetségére, kiképezték, és kis szerencsével ő lett Magyarország hadseregének legnagyobb vezetője. Pap Vivi és Ránczky Viki, már általános iskolás korukban is kiderült, hogy szeretik a gyerekeket, így nem csoda, hogy óvónők lettek. Darás Réka és Sárai Vanessa. Már kiskoruk óta szenvedélyük a síelés, azóta is szeretik ezt a sportot. Nagyon szeretik a gyerekeket, így ők a francia Alpokban síoktatók lettek. Akucs Bence, az iskola után a Dunán ment dolgozni, mivel nagyon szereti a vizet. Kapitány lett belőle. Matrózai kiválóan dolgoznak, élvezi a vízi életet. Sütyor Kornél. Már az óvodában elhatározta, hogy állatorvos lesz. Mindig szerette az állatokat, már kiskorában is segített rajtuk, ha bajba jutottak. Ván Péter, miután elvégezte a középiskolát, Oroszországba utazott, és felkérte a leghíresebb építészmestert, hogy tanítsa meg mesterségét. Nyelvérzéke igen csekély, de az építészetben végül helytáll, és ma Magyarországon él és virul. Emlékeztek? Szünetben sosem mentünk ki focizni, mindig a következő órára tanultunk. Bennünket. Soha nem emelte fel a hangját. Hát igen, csendes lélek volt. Tekovics Gergő volt a kedvence. Mert mindig nagyon pontosan dolgozott.
nincs itt. Lehet, hogy ezt is elfelejtette? És a másik itt van? Az is. Otthon felejtettem a körszémet. Akkor miért lementem mellé? Kár, hogy nem tanultunk meg repülőt hajtogatni. Mert órán mindig csendben, szorgalmasan dolgoztunk.